Az elmúlt 25 évben azt lehet látni, hogy mindig az volt a cél, hogy a következő évben jobbak legyünk. Itt mindig a fejlődés volt, mindig az volt a legfontosabb, hogy hogyan tudunk előrelépni, mi a következő kihívás. Azért a gazdaságtudományi kar egy tanszékből fejlődött egy karrá, ha úgy tetszik, akkor egy párfős közösségből. Erről meg aztán nagyon-nagyon sok történetet lehet mesélni. Úgy alakult meg a kar, hogy nem volt ingatlanunk. És aztán, amikor megalakult a kar, akkor átkerültünk a Honvéd téri épületbe, ami egy laktanya volt, egyébként gyönyörű épület. Bérlők laktak abban az épületben, és a vendégeink, külföldi vendégeinktől a hazaiakig mindenki ott a kiterített pelenkák és lepedők között tudta megközelíteni a kart. Kezdetben nagyon-nagyon szétszórtan, tehát a város minden pontján voltunk órákon. Honvédtéri templomnak van egy ilyen alaksori közösségi helysége, és akkor hát számos órát ott tartottunk meg. Úgyhogy ez nem mendemonda, valóban még a templomban is tanítottunk. Én azok közé sorolom magam, akik végigkövethették ezt a fejlődést, ami lehet, hogy gírbe-gurba volt, vagy úgy néz ki, mint egy színuszfüggvény, de mindig valahogy fölfele volt. Az első diplomaosztónkon az akkori dékánunk Farkas Beáta a mesterré válásról beszélt ott az első diplomaosztó keretében, és hogy azért ez egy összetett, meg egy hosszú folyamat, és számos akadállyal kell szembesülni, és azt gondolom, hogy ez a mesterré válás, ez a kar szintjén is sikeres. Az én dékáni időszakom azzal kezdődött, hogy elindult az építkezés, és abban az időszakban át is adták ezt a csodálatos épületet. Akkor még nagy jegyzeteket másoltunk, kenyeres ládákon hordtuk be a hallgatóknak a tananyagot. Most már 2024-ben már egy e-learninges keretrendszerben adjuk ki a módszertan alapján fejlesztett tananyagokat. Én úgy gondolom, hogy a folyamatosan jelentkező kihívásokra a kar mindig gyorsan, rugalmasan reagált, és mindig valamilyen olyan választ adott, amiben pozitívan tudott kijönni. Hát mindig belevágtunk, és akár egyénileg, akár csoportosan megpróbáltuk úgy átalakítani a dolgainkat, hogy abban lehető legjobban jöjjünk ki, és abban legtöbbet nyerjen a kar is, meg a hallgatók is. Sokat hallom az idősebb kollégáktól, hogy ugye már 25 év alatt így a kar kinőtte magát, de ezt nem az elmúlt 11 évben is meglátható már. Tehát, hogy én is azt érzékelem, főleg itt az elmúlt 5-6 évben, hogy brutálisan megnőtt a hallgatói létszámunk. Azt is mondhatnánk, hogy kinőttük ezt a kart, az épületet. Mindig azt lehetett látni, hogy meg tudott újulni ez a kar, ezt figyeltem, és azért is jöttem ide, mert egy ilyen dinamikus, fiatal csapatnak szeretnék a hasznos tagja lenni. És azt látom összességben, hogy fejlődik a kar. A GTK az alatt a durván 10 év alatt, amióta komolyabban is részese vagyok a karnak, azóta rengeteget fejlődött technológiában és oktatásmódszertanban is. Hallgatóból oktató lettem, de ebben is minden segítséget megkaptam a többi oktató kollégától, hogy hogyan tudom ezt a tranzíciót jól megtenni. Ez az a munkahely, ahova jó bejönni. Tehát itt egy nagyon sajátos hangulat van, sajátos értékrend van. Hogyha idejön egy diák tanulni, akkor nem egyszerűen kap egy oktatási tervet, vagy egy anyagot, amit meg kell tanulnia, hanem egy közösségnek a részévé válik. Azt is nagyon jó látni, hogy hogyan csillanak meg a friss szemeik, amikor így elkezdünk mesélni nekik a karról magáról, és hogyan alakul ki a fejükben, hogy aha, én tényleg ide szeretnék jönni. Bármilyen iparág is érdekli az adott embert, hogyha felszedi azokat a képességeket, hogy hogyan kell egy szervezetet jól irányítani, azt utána bárhol tudja használni, és ebben van egy ilyen Jolly Joker, hogy szinte mindegy, mi érdekli az egyént, lehet az mondjuk nagyon szeret játszani, vagy játékokat készíteni,
akkor is hasznos tud lenni neki ez a képesség. Úgyhogy leginkább az adaptálható tudás az, ami jellemzi a GTK-ról érkező hallgatókat, és emiatt részesítjük őket előnyben. Nagyon büszke vagyok arra, hogy 15 évvel ezelőtt egy olyan közösség része lehettem, amely mára már európai szinten kimagasló, és személyesen is profitáltam, és karrierem során ebből nagyon nagy sikereket értem el. Én úgy gondolom, hogy a Szegedi Tudományegyetem és ezen belül a GTK is egy jelentős tényezője Szeged városának és a térségnek. Ugye egyrészt, mint legnagyobb munkaadó is itt a piacon, illetve a legnagyobb oktatási központ, és én úgy gondolom, egy nagyon innovatív és korszerű oktatást próbálnak megvalósítani, és közel hozni az itt tanuló diákokat a valósághoz, a valós élethez. Valódi értékeket próbálunk átadni a hallgatóknak, nyilván a piacképes tudás mellett. Itt megtalálhatja az ember azt, ami őt igazán érdekli, és amiben szívesen elmélyülne, és ami hosszú távon számára örömforrás jelent. Olyan minden nap használható tudást ad, ami teljes mértékben megengedi, és azt a teret adja számunkra, hogy két lábra álljunk, és fent tudjuk tartani saját magunkat. Valóban igaz az a GTK-s hallgatókra, akiben megvan a kitartás, hogy amit megmer álmodni, ezt meg is tudja valósítani. Annak a hallgatónak, aki többet szeretne, vagy mást is szeretne, mint a tudásszerzés, vagy kreditszerzés, vagy diplomaszerzés, nagyon-nagyon nagy teret adunk, és nagyon sokféle dologból választhatnak. If you like economics, if you like business, then there's no better university in Hungary than University of Szeged, and especially with the GTK faculty, since you're interested in economics. Bármikor, bárhova megyünk, igazából közgazdasági problémák jönnek velünk szembe, és itt a GTK-n azt tanítjuk meg a hallgatóknak, hogy hogyan tudják ezeket a problémákat objektíven kezelni, hogyan tudnak megbirkózni ezekkel a problémákkal. It's a safe place to say your answer without feeling judged. You know? Egy egyre jobban összeszokott közösséget látok magam körül, illetve tanulmányok terén egyre gyakorlatorientáltabb a képzés, amit személy szerint nagyon preferálok. I've met a lot of new people, and the fact that the people coming from different parts of the world, that gives you a new exposure, which helps you groom your life. Azt tudom mondani, hogy amellett, hogy milyen szakmai tudást tudnak kapni, egy olyan közösség tagja lehetnek, ami máshol nem hiszem, hogy előfordulna. The faculty tries to, spice everything up, not just learning, not just academics, also social extracurricular activities. Yeah, it's also important. Minden olyan dolog, ami a tanórán kívül van, legyen az egy zenés-táncos este, egy sportrendezvény, vagy akár egy ilyen évfolyam találkozó, az mindig nekem a nagy kedvencem volt. Minden évben előfordul, és minden évben részt veszek eddig, amikor megrendeztük a vizsgai időszakokat. A hallgatói élet az nem csak nagyon színes, hanem ebben a hallgatói életben különböző szakestek, vetélkedők formájában az oktatói közösséget is bevonják. És ez egy nagyon szoros a kapcsolat a hallgatói közösség és az oktatói közösség között. Szegeden egy villamos bulit csinálhattunk, és azt azóta évek óta tavasszal megrendezzük. Talán ez az, ami még 60 évesen is el fogok menni a villamos bulinkra, és ott fogok tombolni rá. A GTK-val kapcsolatban 2 esemény áll legközelebb a szívemhez. Az egyik az egyetemi évek alatt a felező buli, mint egyetemista, majd majdnem 15 évre rá az a nap, amikor én tartottam az első SSC kurzust a hallgatóknak a Szeged irodában. A kedvenc rendezvényeim a GTK-n mindenképp a közgazdászbál, azt minden évben nagyon várjuk, az egy hatalmas, ilyen mesébe illő rendezvény, ahol gyönyörűen kiöltözhetünk, ott vagyunk az összes kollégánkkal, ott vagyunk a hallgatókkal, és nagyon jól érezzük magunkat. Az ÁSZ-nappal először hallgatóként találkoztam a napképzésen, és az egész koncepció igazából az, hogy egy sportnap, és mellette lehet bográcsozni. Még dékáni szünetet is kapunk, tehát hogy ez teljes kari támogatásra folyik, hogy mi aznap kimenjünk és kicsit csapatot építsünk a szaktársainkkal. Inspiráljuk a hallgatókat, és hogy a GTK-ról kikerülő hallgatóinknak legyen valamilyen identitásuk, legyen közgazdász identitásuk, legyen GTK-s identitásuk. És szerintem, hogyha ezt meg tudjuk csinálni, akkor már is egy kiváló oktatási intézmény leszünk. Elég sokszor játszottuk azt a játékot, hogy a kollégáimmal, hogy megtippeltük, hogy az első évfolyamból ki lesz a következő dékán. Ez 2-ször be is jött egyébként, úgyhogy akár te is lehetsz az új dékán.
Közösség. Bizsergető, folyamatos fejlődés. Minőség. Második otthonom, családias környezet. Dynamic. Rejtett sziget, vagy egy kincses sziget. My second home. Családias. Tudás. Második otthon. Összetartás. Értékközösség. Támogatás. Egy család vagyunk. Alkalmazkodó képesség. Családiasság. Supportive. Összetartás. Második otthonom. Szórakozás. Őszintesség. Diversity. Összetartás. Fiatalos. Versenyképes. Innovatív. Minőség. Közösség. Jó munkahely. Lehetőségek háza.